Sziasztok! Egy gyors nézelődés gondoltam, megnézzük, hogy a szeretett személyed mit gondol rólad, mit érez irántad, szóval, hogy most ő milyen állapotban van, veled kapcsolatban, erre vagyunk kíváncsi, esetleg mire számíthatsz tőle. Szóval erre gondoltam, és tényleg egy ilyen gyors és rövidre. Úgyhogy az első kérdésünk mindjárt az lesz, hogy milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban? Mit gondol rólad ez a szeretett személy? Rólad a nézőről? Mit gondol ez a szeretett személy? Mi az, amit gondol? Lehetséges, hogy azt gondolja, hogy te nagyon búsulsz miatta, hogy egyes esetekben szakítás vagy hát legalábbis a kapcsolat jelenleg nem olyan intenzív, mint ahogy korábban volt, tehát ez a nyugalmasabb időszak miatt ő úgy gondolja, hogy benned sok a szomorúság, sok a negatív érzés, de tulajdonképpen ebben ő nem is biztos. Lehet, hogy szóval úgy gondolja, hogy lehet, hogy te valójában már túlléptél ezen az egészen, lehet, hogy te már lezártad magadban ezt a dolgot, és ez őt bizonytalanságban tartja, ez őt elbizonytalanítja. Lehetséges, hogy itt olyan valaki is van a képben, a köztetek levő kapcsolatot illetően, aki vagy te vagy, mert mondjuk te egy idősebb, érettebb, vagy legalábbis érzelmileg életfelfogásban egy érettebb személyiség vagy van az ő környezetében, vagy egy olyan valaki, aki hatással van a ti kapcsolatotokra, vagy akinek köszönhetően például ez a jelenlegi állapot létrejött, és mindig ez is eszébe jut, hogy hogyan alakulhatott így ki ez az egész, és hogy ő ettől bizonytalannak érzi az egész kapcsolatotokat. De megkérdezzük akkor, hogy a bíróról mit tudhatunk itt még meg. És akkor itt elmondanám azt, hogy igen, a lapoknak számtalan jelentése lehet, de én mindig azt közvetítem, amit én érzékelek, amilyen energiákat én érzek belőle. Úgyhogy ha valaki más lát belőle, vagy mást ért, az is rendben van. Látom a kommentekből, hogy ilyen is előfordul. Minden rendben van. Én a saját értelmezésemet, a saját nézetemet közvetítem itt. Például most azt, hogy ugye, amit mondtam, hogy bizonytalan, hogy te esetleg túlléptél-e már a vele való szakításon, vagy ezen a jelenlegi helyzeten, vagy ő rajta általában véve, de ő benne igazából nagyon erősek a vágyak és a remények, hogy mégsem ez történt. Egyes esetekben lehetséges az, hogy az ő részéről történtek hazugságok, hogy nem mondott igazat, hogy ígérgetett és mondott olyan dolgokat, amiket később nem tartott be, és emiatt érzi ő ezt amit az előbb elmondtam, tehát, hogy bizonytalan is, hogy akár te le is zárhattad közben, vagy, hogy te emiatt vagy szomorú, de ő benne más van. Tehát veled kapcsolatosan nagyon nem tudja, hogy mit gondoljon, mert nem tudja, hogy te hogyan viszonyulsz hozzá.
itt nagyon érzékelem az ő bizonytalanságát. Itt a halálra kérdeznék még rá, hogy arról mit tudhatunk meg, hogy miért van itt, mit jelent ez itt most. Sok esetben jó ideje már nincs közöttetek kommunikáció, leginkább ezt jelenti itt a halál, hogy megszűnt a kommunikáció, és tényleg régebb óta. Ugyanakkor azt is lehet látni itt a változások kapcsán, hogy az ő viszonyulása a környezetéhez, az életéhez, az egy nagy változáson megy keresztül, méghozzá azáltal, hogy ő elkezdett magába figyelni, befelé figyelni, és olyan, minthogyha egy ilyen belső utazáson venne részt. Itt az állandóságot itt most a utazás a lélekbe, tehát mint itt ugye jelentheti az Istenét is, és jelentheti a léleknek a belső részünket is, és itt olyan, mintha ezzel kapcsolatosan történnének benne is változások. És az özvegyasszonyról kérnék szépen még, hogy őről mit tudhatunk. Hát ez alapján inkább azt gondolnám, annak adnék nagyobb esélyt, hogy ez a személy akadályozza azt, hogy ő megélje a szerelmet, hogy megélje azt az érzést, amit ő szerelemként gondol, és hogy szerencséje legyen tulajdonképpen a szerelemben, mert itt a katonatiszt és az özvegyasszony párban nekem ezt jelenti, hogy akadályként van itt, tehát hogy távolság, illetve más esetben pedig, ha téged jelent ez az idősebb személy, akkor pedig a tőled való távolságot mutatja ez a kombináció, és akkor viszont irántad van ezek az érzelmek, amelyek hát így a távolság miatt nem tudnak kifejezésre jutni. De akkor most megkérdezzük azt, hogy ő mit érez irántad. Erről mit tudhatunk meg, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban, mit érez irántad ez a szeretett személy, mit látunk, mit mutatnak a kártyák erről, hogy mit érez irántad a szeretett személy. Mit érez irántad a szeretett személyed? És lássuk, hogy mit érez irántad. Úgy tűnik nekem, hogy ő egy nagyon mély érzéseket táplál irántad, olyan mély érzéseket, hogy ami már szinte nem is evilági. És ebben annyira hisz, annyira belemerült ebbe az érzésvilágba, hogy szinte már ennek a rabja lett, ennek az érzésnek, ennek a gondolatnak. Annál is inkább, mert nagyon erős benne itt a vágy, a szenvedély, az irántad való vágyakozás, ami a közös múltatokból fakad, ami lehet, hogy titkos múlt, titkos kapcsolat volt, de minden esetre olyan, mintha már lett volna közös múltatok, hosszabb, rövidebb, és ennek a eredménye vagy következménye ez a nagyon erős vágyakozás,
és ez a szinte már toxikus mély érzések, amit irántad érez. Jó, és akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a szenvedély, vagy mit tudhatunk meg a szenvedélyről? Mit tudhatunk meg a szenvedélyről? Hát belebetegszik abba, hogy ez akadályoztatva van, belebetegszik abba, hogy bizonytalan a szeretett személy jel kapcsolatosan. És itt megint azt az átváltozást, azt a félelmet érzem belőle, hogy vajon szereted-e még, vagy hogy mi van veled, hogy az akadályok esetleg arra vezettek téged, hogy már nem szereted, hogy már nem érzel iránta semmit, hogy részedről már megszűnt ez a kapcsolat, miközben ő pedig szinte belebetegszik abba, hogy mennyire vágyik utánad. De nem biztos, hogy így ezzel ő kimutatja neked ezt. Egyáltalán nem biztos. Megkérdezzük még a tolvajt, hogy mit ezzel kapcsolatosan mi érkezik még, milyen kiegészítő információ jön. Hát lehetséges, hogy a múltban sokkal több volt a kommunikáció, és ráadásul beszéltetek érzésekről, képesek voltatok megnyílni egymásnak, és képesek voltatok arra, hogy elmondjátok egymásnak ezeket az érzéseiteket, és itt ezzel van kapcsolatban most, bocsánat, rengeteg minden jött így. Tehát van olyan, akinél a múltban már nagyon sokat beszéltetek az érzésekről, van olyan közöttetek, akik esetleg volt közös otthonuk, vagy volt közös életük, és vagy legalábbis tervezték a közös otthont, és annak kapcsán mindenféle érzéseket is megbeszéltek. Ugyanakkor pedig a mostani érzéseiben, ha ez nem történt meg, akkor pedig arra vágyik, hogy ezek végre megtörténjenek közöttetek, és beszéljetek arról, hogy hogyan lenne a közös életetek. És még akkor a hamisságra is kérnék szépen, hogy az itt mit jelent a hamisság, mit tudhatunk meg erről bővebben, milyen információ érkezik még erről. Hát megint ugyanaz a sorrend jött, ugye, mint az előbb, a katonatiszt és az özvegyasszony, és a kapcsolatnak az elvesztése, ez, ami jelenleg az érzéseiben azért benne van, viszont kitart amellett, amit mondtam, hogy ő milyen nagyon mélynek gondolja ezt az egészet, és most egy másik vonulat is érkezik, hogyha mély ez a kapcsolat, de neki van valamilyen függősége, akkor pedig ez a függőség áll, mondjuk részben ez áll annak a hátterében, hogy köztetek ez a távolság megvan, és hogy a kapcsolat is ráment mondjuk erre a függésre, és
és ez az irántad való érzéseiben mind megnyilvánul. És megnézzük akkor azt, hogy milyen szándéka van veled, mi az, amit ő szeretne tőled, és így szeretném elmondani, hogy még a keverem alapokat, hogy egyénire is van lehetőség, ha gondoljátok, de itt ami fontosabb, hogy lehet, hogy vannak érzései, és lehet, hogy nektek is vannak, de nagyon sok esetben fordul elő az, hogy nehezített lenne a kapcsolat, ha ti mégis összejönnétek, és mondjuk mielőtt rengeteg energiát fektettek bele, előtte esetleg érdemes lenne megnézni. Ha gondoljátok, a lenti elérhetőségeken megtaláljátok, és most még kedvezménnyel is kaphatjátok, meg viszonylag, sőt, nagyon is kedvező áron, de akkor megnézzük most azt, hogy mire lehet tőle számítani. A következő néhány napban, 1-2 hétben mi az, amire tőle lehet számítani. Neked veled kapcsolatban mire lehet tőle számítani? Hát nagyon erős vágyai vannak. Megint csak ez jön ki, hogy ő olyan nagyon erős vágyakozás van benne, ami őt magát dühíti. Nagyon fel tudja húzni rajta magát, hogy ez hogyan van. Nem tudom, hogy mióta nem találkoztatok, de itt most lehetséges az is, hogy több hónapja nem találkoztatok, és ő mégis izgalmatlanul vágyik rád, irgalmatlanul vágyik arra, hogy veled legyen, és legalábbis a gondolataiban és a vágyaiban ott van az, hogy bárcsak lenne valami mód, valami lehetőség arra, hogy találkozzunk, hogy bárcsak történne valami, ami lehetővé tenné, hogy találkozzunk, és akkor megkérdezem itt ezt a váratlan örömre, hogy mit tudhatunk meg erről. Igen, ezt gondoltam, hogy nagyon jó lenne, hogyha a sors beavatkozna, és ne legyen lelkiismeret furdalása senkinek a találkozás miatt. Tehát, igen. Tehát, hogy ő benne, amit mondtam, hogy nagyon erős az utánad való, a találkozásra való vágyakozás. Itt nem mutatja most még egyenlőre, hogy itt mély érzések vannak, de az előbb azt nagyon is mutatta. Én itt most csak azt látom, hogy ő, ahogy mondtam, ő abban bízik, hogy itt a szerencse, a sors, az élet az majd segít, ad lehetőséget. Ezt támasztja alá a szerencse is, hogy ő ebben nagyon bízik. És tulajdonképpen itt nekem ebből az jött, amikor ezt így kiraktam, hogy ne legyen ebből lelkiismereti problémája, tehát hogy ő most azon dolgozik, hogy a lelkiismeretét azt lecsillapítsa és megnyugtassa, hogy ne foglalkozzon azzal, hogy ami a gát vagy az akadály közöttetek, vagy ami miatt ő, ugye, meg az előbb látszott, hogy fél attól, hogy te már nem akarsz vele találkozni, most ő ezt próbálja magában csitítani, és a bosszúságra is kérnék szépen, hogy miért van itt a bosszúság, mi az, amit ő, és ő már megint csak gondolkodik, és fél, és bizonytalan abban, hogy ha találkoztok, akkor te is annyira élveznéd, de hogy te is ugyanúgy vágysz erre a találkozásra, mint ő, még a vágyakozásra kérnék. Ha belebetegszik.
ez a szegény ember, igen, ez a szegény ember belebetegszik abba, hogy mennyire vágyik rád, hogy itt megint azt látom, hogy ő olyan magasabb rendű, vagy nem is ez, hogy magasabb rendű, tehát nem egy aláfölé rendeltségről beszélek, hanem hogy egy sokkal mélyebb szinteken létező kapcsolatot érez veled, mint ahogyan az mondjuk így hétköznapi viszonyra gondolnánk. Ő ezt egy nagyon mély kapcsolódásnak éli meg veled ezeket, vagyis ezt a kapcsolatot. Hát ennyi az, amit én most a lapokból látok. Ez az ember, úgy látom, hogy nagyon szerelmes, nagyon vágyik rád. Kérdés, hogy mi valósul meg belőle. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál. Ha az egyéni sorsod érdekel, akkor keresd nyugodtan az elérhetőségeken, de hogyha ugyanott megírod azt is, hogy te mit gondolsz, hogyan éled meg, például te haragszol-e rá, vagy hogyan viszonyulsz hozzá, annak is nagyon örülök, a like-nak is, és ha feliratkozol, mert még nem vagy feliratkozva, azt is hálásan köszönöm, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!